Sziasztok, én DB Tomi vagyok, és hát nem is tudom, hol kezdjem. Azon gondolkodtam, hogy játszani kéne egy olyan játékkal, ami egyrészt jó a gépemhez, másrészt valami régi nagy kedvenc. És ültem itt a gép előtt, és egyszerűen nem is értem, hogy nem jutott eszembe hamarabb a Jazzy Jack Rabbit 2. Egyszerűen nem látjátok, de a gyermeki mosoly az itt van az arcomon, mert hihetetlenül izgatott vagyok. Persze a játék, mint szokása, a szíven nem bír magával, össze-vissza történik itt minden. De meglátjuk, megnézzük. Nagyon izgatott vagyok, úgyhogy már indulunk is. Single player. Nem tudom, hogy ki az az ember, aki nem emlékszik a Jazz Jack Rabbit 2-re, de nekem egy meghatározó élmény volt mindenképpen. Mondhatni, természetesen inkább zölddel, jazzzel leszünk. Hát a nehézséget azt... hát mondjuk ez hasonlít is rám. De azért inkább... ilyen meg csak szeretnék lenni. A közepeset váltjuk. A rajta középút. Úgyhogy csapatunk egy karikát, megnézzük. Uhú, annyira izgatott vagyok, basszus, el nem tudom mondani. A nyilakkal mozgunk, ugye. Ezzel fölnézel, ezzel ugrasz. Hűha, ezzel mit csinálsz? Ja igen, ezzel, vagy dupla nyomással nem. Igen, tehát két gombot kell megnyomni azt, hogy fussál. És ezzel lősz, jó, nagyon jó. Nagyon jó. Na, és akkor írtjuk a teknősöket, mint a fene. Oh! Hát mondjuk oda pont fel kellett volna ugrani. Nem tudom, hogy meddig jutunk, meddig visszük. Egyelőre csak vanulunk egy jót. Gyűjtjük egy kis érményket. De, ne bújj el. Ó, tényleg! Ó, tényleg ez a forgó fülecske, amikor így... Ó, nem is tudok beszélni, basszus, annyira izgatott vagyok. És ezt meg valahogy így kell széttörni, így is van. Oda fel kellett volna ugrani, talán. Ez meg ilyen ugrós valamis, igen. Ezek miatt a bogyókat is fel kell szedni, de úgy emlékszem, hogy ezt valahogy szét lehet verni, nem? Nem lehet szétlőni ezt? Jó, akkor nem lőjük szét. Ja, és tényleg ezek töltények voltak, úgyhogy egy csomót el is pazaroltam belőle. Gyűjtsük tovább az érméket. Nem is tudom, merre kell menni. Nem tudok semmit, basszus. Annyira izgatott vagyok. A répákat viszont tudja, hogy össze kell gyűjteni. Szavasz, pattogós, szavasz. Volt egy kis érme, jó. Tudom, hogy egy kicsit, mintha laggolna a játék. Ez nem azért van, kivételesen nem azért van, mert trágya a gépem, hanem ez egy ilyen játék. Ez még ettől is gyönyörű. Ó, a tűzokádot tényleg fú, de utáltam ezt, te jó ég. Téged most valahogy nagyon-nagyon fogunk lőni. Mondjuk így. Á, nem így. És még méres vagyok, beszarok. És fordul utánam. Aha. Most már téged azért is megölünk. Nem számítasz rá, de megölünk. Szavasz. Szavasz. És az valami checkpoint, vagy nem is tudom micsoda. Ja tényleg. Tényleg ez a nagyon megküldős. Tényleg. Basszus. Elrontottam. Töltény az mindig kell. És oda viszont fel kéne ugrani. Úgy is van. Ez maga a nyúl, így is van. Na mondtam én, hogy lehet csinálni ezzel valamit. Lelőttem a fejét a fenébe. Fejét a fenébe. Pedig magyar bosos voltam, jó? Na és most meg repülünk, mint az állat, almát. És tényleg itt meg mászni is lehet. Nem kéne leesni. Falak mögött. És ezt meg szét lehet így túrantani. Így is van. Mint ahogy ezt is. Szét is lőhetném, toligálhatnám. Tudom, hogy szétlőm. És ez meg ilyen kék gyémánt. Őszintén szóval fogalmam nincs, hogy ez mire jó. Közben bénázunk egy keveset. Új pisztoly. Igen, ezeknek valahogy a fejét le lehet lőni. Az előbb sikerült. Így. Na. Ugye. Szét lehet ezt lőni.
túloldalon van a kérmék. Kis helikopterezés, nem úgy, mint tudjuk ki, hanem a fülünkkel. De miért nem tudok felugrani? Anyu, segíts! Anyu. Én is azt mondom. Mert még csúszik egy keveset, aztán így nehéz. Ezek hál' Istennek nem nehéz ellenfelek. Ami viszont mindig jó. Ó, jaj. Gazdagok vagyunk. Ugorj fel, kérlek. Mindig reflexben nyomom felfele gombot ugráshoz. Pedig ez nem így működik. Ajj, oda viszont. Nincsen double jump. Na, oda hogy kell felmenni? Lehet, hogy körbe kell itt mennünk. Jó, itt fent kell menni, hogy a répát megszerezzük. Mondom, megszerezzük a répát. Miért nem szerezzük meg a répát? Ez fura. Minden esetre. Töltényt felszedjük. Jaha, ott volt valami jutifali. Itt viszont úgy tudunk feljutni, hogy ezt itt szétbombázok, és feldob minket ez a trambulin. És ezt ugyanitt eljátsszuk. Ketrec. Istenem, de régen játszottam ezzel. És hogy szerettem. Éj, a denevér! A kedvencem! És a hülye hangod, de... És megint megcsíp. Van ilyen? Még van 3 életem. Na. Szégyeld már össze magad. Beszarsz, felcsapja a kardját. Na igen, ez ilyen mászkálós platformjáték. Húha! Azt viszont még lehet valahogy... Nem, azt szerintem körbe kell itt menni. És majd itt lefelé. De lehet, hogy tévedek egyébként. Lehet, hogy kijavítanátok rögtön, meg sikítatok a képernyő előtt. Itt leesünk, így is van ez az irányíthatatlan rész. Itt viszont ugrálunk. Egy kis gyémánt. Még egy kis gyémánt. Még egy kis... Vagy rupin, vagy aminek tetszik. Denevér hagyjál békén. Még egy denevér, még egyszer hagyjál békén. És ott van az exit, ahova... Így nem. De így igen. Nagyon jó. Az első pálya kész is. Nézzük a másodikat. Nem tudjátok mi, srácok, nem nézzük a másodikat. Meglátjuk, hogy mekkora az érdeklődés, de én elképesztő módon izgatott vagyok a játék miatt, remélem ti is. És hogyha esetleg kéritek, vagy szeretnétek, vagy esetleg csak sokan megnézitek, akkor mindenképpen csinálunk még. További szép napot nektek, sziasztok!